Aláírták azt a megállapodást, amelynek köszönhetően újabb cég kapcsolódik be a Dunaújvárosi Egyetem duális programjába. Ezúttal a Real Cargo Hungária ZRT-vel írt alá szerződést az intézmény. A dokumentumot az egyetem részéről András István rektor, valamint Mészáros Virág kancellár szignózta, a vállalat részéről pedig Kovács Imre, az igazgatóság elnöke. Elmulasztottuk azt, hogy az utánpótlást képezzük, és hát ami miatt itt is vagyunk, az főleg az, hogy van egy felelősségünk a jövőnk szempontjából, és mi nagyon szeretnénk azt, hogyha amikor mi nyugdíjba megyünk, akkor olyan menedzsmentet hagyjunk hátra, aki tényleg tovább tudja vinni ezeket a hagyományokat és ezeket az üzleti értékeket. A duális képzés lényege, hogy az adott felsőoktatási intézményben a hallgatók alapképzésen vesznek részt. Ezzel párhuzamosan egy külső cégnél is oktatják őket, úgynevezett vállalati tanmenetnek köszönhetően. Így a diákok jelentős gyakorlati tapasztalatot szerezhetnek. A vállalati igényeknek megfelelően igyekszünk közösen olyan szakmai anyagokat, nevezetesen tárgyakat kifejleszteni, amelyek mentén a cég az előnyét a képzés alatt is már a hallgatóinknál ezt éreztetni tudja. A most megkötött együttműködésnek köszönhetően az idei tanév tavaszi szemeszterében már elindulnak azok a képzések, amelyek elsősorban a gépészmérnök és anyagmérnök hallgatóknak szólnak.